Exorcizmus, másik nevén exorció. A közismertebb nevén úgy hívjuk ördögűzés. Eredeti megnevezése kései latin, illetve ógörög eredetű, aminek a jelentése eskü alatt megtagadni. Maga a tevékenység általánosságban démonok, szellemek által megszállottnak vélt, vagy hitt emberek részére kialakított gyakorlat a bennük dúló lény elűzésére. A tevékenység szinte majdnem az emberiség történetével egyidős, számos vallásnak és kultúrának megkerülhetetlen része a mai napig. Aki az ördögűzést végrehajtja, exorcistának szokás nevezni, aki lehet egy pap, lelkész, boszorkánydoktor, sámán, szerzetes, és segítségül imákat, jelképeket, szimbólumokat, amuletteket használnak. Általánosan kijelenti valamennyi kultúra, hogy a megszállott ember soha se bűnös, hiszen nincs tisztában ilyenkor a tetteivel. Ezért minden ilyen gyakorlat során óvatosan kezelik a helyzetet, és igyekeznek a démont vagy szellemet elűzni, és nem a megszállott embert büntetni vele. Ennek a szokásnak, ha úgy vesszük, rituálénak hosszú története van. Ebben a videóban most az ördögűzés történetével ismerkedhettek meg. Tartsatok velem! Történészi feltételezés csupán, ám nem kizárható annak ténye, hogy az exorcizmus kezdeti elemeit már az őskori emberek hitvilágában is megtalálhatjuk. Az animizmus például mindennek spirituális jelenlétet tanúsít, és életünket a hozzájuk való viszonyulás határozza meg. Így az animisták hittek például szellemekben és démonokban is. Az első ismert ördögűző rítusokat a tudomány jelenlegi álláspontja szerint az ókori sumér nép tagjai végezték. A Krisztus előtti 4.-3. évezredből maradtak ránk olyan írásos emlékek, amik arról tanúskodnak, hogy a betegségek jó részét démonoktól és ártó szellemi lényektől eredeztették. A diákok a templomiskolában tanulhatták például az ördögűző rítus gyakorlatát, amivel a betegségek tünetei alapján különböztették meg az ártó szellemeket, és úgy hajtották végre a gyakorlatot a betegen. Az ókori rómaiak numenekben hittek, istenségekben, illetve jó és rossz szellemekben. Larváknak és lemuroknak nevezték az elhunyt emberek visszajáró szellemeit, akik az embereket kísértik és látogatják. A lemurália vagy lemúria ünnepe például azt a célt szolgálta, hogy a római lakosság ünnepélyes keretek között ördögűző gyakorlatot hajtson végre, hogy ezeket a lemurokat kiűzzék a házakból. Az evangéliumok beszámoltak arról, hogy Jézus Krisztus szintén többször hajtott végre ördögűzést. Kafarnaumban egy zsinagógában egy megszállott hangosan kiabálni kezdett, mert felismerte benne Isten fiát. Jézus csendet parancsolt neki, és a démon elhagyta a testet. Mária Magdolnából 7 ördögöt sikerült kiűznie, a gadarai ördöngösöket is felszabadította, majd egy néma megszállottat, mikor kigyógyított, a néma meg tudott szólalni. Később egy vakot és egy némát is felszabadított, majd ördögűzést hajtott végre egy asszonyon, akit 18 éve megszállt a sátán. Az apostolok Jézus nevében többször is űztek ördögöt, de egy holdkóros, ördögtől megszállott fiút nem tudtak felszabadítani. Jézus csak imával és böjttel tudta megmenteni, vagy még beszámolnak az írások arról is, hogy Krisztus Galileában hirdetve az evangéliumot újabb ördögűzéseket hajtott végre. Érdekesség, hogy a Krisztus korabeli zsidó vallású embereknél is már bevett gyakorlat volt az ördögűzés. Jézust például nem messiásként, hanem démon és ördögűző emberként jellemezték. Az ókori keresztényeknél eleinte nem volt még bevett szokás, hogy valakit felhatalmaznak az ördögűző rítusok végrehajtására. A rómaiak üldözése elől bujkáló keresztények között voltak nők is, akik például önhatalmulag hajtották végre az exorcizmust. A 3. századra megjelent a keresztény egyházban egy külön egyházi cím, aminek hatáskörébe tartozhatott innentől az ördögűzés. Az egyháztörténetírás 250-re datálja az eseményt, hogy az alsó papság ezen képviselőit exorcistáknak nevezik el, vagyis ördögűzőknek. A rítus kötelező és bevett gyakorlata volt ekkor a keresztség szentségének kiszolgáltatása, vagyis az ördögtől való megszállottságot abban látták, hogy a megszállott ember pogány életet élhetett, nem volt megkeresztelve, ami egyúttal azt is jelentette, hogy minden pogány ember az akkori keresztény felfogás szerint a sátán birodalmát erősítette, ezért mindegyiket a megkeresztelése előtt alá kellett vetni az ördögűzés rítusának. A középkorból számos fennmaradt írásunk van, amik a szentek és az ördögűzés kapcsolatát jellemezték. A legismertebb Bingeni Szent Hildegárd, a látnoki képességű bencés apáca és apátnő esete volt.
Egy démon 7 éve kínzott egy nemes asszonyt, akit még a bencés szerzetesek se tudtak előzni a Braunweileri bencés kolostorban. Hildegárdot kérték fel, aki jártas volt ezeknek a démonoknak az elűzésében, és részletesen leírta, hogy 7 fedhetetlen életű papot kell kiválasztani, akik böjtölés, korbácsolás, alamizsnáskodás, szentmise utáni papiruhában menjenek a nő elé, majd adott ördögűzési formulákat, amiket a papoknak el kellett mondani és végre is kellett hajtani. Az igék felolvasásával a nőből jajgatások közepette távozott a démon, ám rövidesen visszatért, mert a papok elfelejtettek az exorcizmus után keresztet vetni. A nőt Bingenbe vitték, és Hildegárd személyesen kezdte meg az exorcizmust. Az ő ördögűzése alatt a nő áramkodott, eretnekségeket skandált, görnyedezett és fenyegetőzött. Nagyszombaton az apácák imádkozni kezdtek, amikor elkezdődött a vízszentelés. Hildegárd ekkor parancsolta meg a démonnak, hogy hagyja el a nő testét, és így a nemes asszony megmenekült. A 14. századra egy mágikus, pogány elemekből bővített exorcista szokás is megjelent a keresztény egyházban, amikor is a pap egy kabbala-szerű jelképet rajzolt krétával a templomban, és oda helyezték a megszállottat, hogy a démon vagy ártószellem engedelmesebb legyen a szertartás során. Mindezt egy ördögűző szentmise után hajtották végre. Az illető lábait megkötötték, nyakát körbetekerték stólával, és rongyokkal külön lefogták. Miután lezajlott a rítus és az ördög távozott, a korábban megszállt egyén olyannyira elgyengült, hogy napokig otthagyták a templomban, miután megmosták szentelt vízzel és kiszolgáltatták neki az oltári szentséget. A templomban maradás az újbóli megszállás elkerülését szolgálta. A reformáció hatására a 16. században megkezdődött a katolikus egyház megújulása, az ellenreformáció. Az ördögűzés egy kiváló lehetőség volt arra, hogy a papok bebizonyítsák, ők képesek felülkerekedni a démonokon és az ártó szellemeken, így ilyen exorcizmusokat előszeretettel használtak fel arra, hogy protestánsokat győzzenek meg arról, érdemes mégis visszatérni a katolikus hitre. A luteránusok és a baptisták ennek ellenére összegyűjtötték a megszállott áldozatok jellemzőit, hogy a későbbiekben is felismerhetővé váljanak azok az emberek, akiken ördögűzést kell végrehajtani. Egyes vélekedések szerint Loyolai Szent Ignác, a jezsuita rend alapítója is űzött ördögöt. A 18. századra az exorcizmus jelentősége csökkent, különösen a felvilágosodás hatásainak köszönhetően, majd a 19. századra a spiritualizmus egyik ága, a spiritizmus hirdette azt, hogy a halál egy illúzió, a testek felett a szellemek uralkodnak. Joseph Smith Jr., a mormonizmus alapítója is életében kétszer beszélt híveinek ördögűzésről és démoni megszállottságról. Egy alkalommal egy személyes élményéről számolt be, amit az első látomásában látott. Második alkalommal egy társaságban ejtett szót arról, hogy egy barátján hajtott végre ördögűzést. A 20. század elején a leggyakoribb helyszíne az ördögűzésnek Kelet-Európa és Afrika volt. Ezek jelentőségét háttérbe szorította, hogy a korszakban kezdtek kibontakozni az emberi agy működésének és szerkezetének vizsgálatát kutató tanulmányok, a pszichológia is egyre több elmeállapotot tudott már megkülönböztetni, így szűkült azoknak az eseteknek a száma, amikor azt ténylegesen egy démoni vagy szellemi lénytől tudták eredeztetni. 1973-ban a témával foglalkozva jelent meg az Ördögűző című amerikai horrorfilm, ami nemzetközi népszerűségének köszönhetően felébresztette az emberekben a fokozott kíváncsiságot az ördögűző rítusok iránt. Emiatt jelentős mértékben meg is nőtt a kereslet az exorcista papok szolgálatára. Az Amerikai Egyesült Államokban a Bostoni Katolikus Központ számos felkérést kapott ilyen rítusok megtartására, de még a karizmatikus keresztényeket is felkérték, akik szabadító szolgálatnak nevezték a tevékenységüket a közismertebb ördögűzéssel ellentétben. 6 katolikus pap alapította meg végül 1990-ben az Ördögűzők Nemzetközi Szövetségét, aminek hosszú ideig volt egy Gabriel Amort nevű pap a vezetője, aki 60 évnyi papi szolgálata során egészen 2016-ban bekövetkezett haláláig több tízezer esetnél volt jelen, mint exorcista. A 2000-es évekre a katolikus egyház elkezdte komolyabban kezelni az ördögűzés kérdését, így született meg a döntés, hogy 2014-ben elismerte a Vatikán az Ördögűzők Nemzetközi Szövetségének tevékenységét és munkájuk fontosságát, és megkezdték ördögűző papok képzését is tanfolyamokon keresztül. Napjainkban a világ valamennyi egyházmegyéjében tevékenykedik egy exorcista pap, még Magyarországon is. Emellett saját ördögűzőket foglalkoztat egyházmegyénként az anglikán egyház. A katolikus egyház az ördögűzést Krisztus megváltó képességének tulajdonítja, ugyanis a papok Krisztus erejét vagy a Szentlélek segítségét kérik a szertartás során. Az evangéliumok alapján igazolt a katolikus keresztények részéről
hogy Jézus az ördögűzés gyakorlatát továbbadta a tanítványainak. Így ezt a tudást a katolikus egzorcista papok őrzik és alkalmazzák. Az ördögűzés nem minősül szentségnek, hanem a szentelmények egyik fajának nevezik, aminek feladata, hogy az egyház közbenjárásával a gonosz lélek eluralkodását megfékezzék. Az ördögűzésre az egyházmegyék püspökei nevezhetnek ki papokat. A megszállott személyeket csak püspöki írásos engedéllyel lehet ördögűzésben részesíteni, amennyiben sikerült megbizonyosodni arról komoly vizsgálat útján, hogy az illető nem valamiféle betegségben, elmeállapotban szenved, ami miatt a viselkedése riadalmat kelthet a környezetében. Az ördögűzés érvényessége, hatékonysága csupán attól függ, hogy milyen erős a hite az ördögűző papnak, és van-e érvényes felhatalmazása a püspöktől. Az ördögűzés érvényessége tehát nem függ attól, hogy az egzorcista a lehető legszigorúbban betartaná a rítushoz tartozó előírásokat. Csak a hit és a püspöki engedély számít. A katolikus egyház kánonjoga szerint csak olyan ember végezhet ünnepélyes vagy pongyoláv megnevezésében nagy ördögűzést, aki felszentelt pap vagy egy magasabb prelátusként látja el feladatát az egyházon belül. Csak a püspök engedélyével hajtható végre, és csak akkor, ha kizárták minden mentális betegség jelenlétét a vélt megszállottnál egy pszichiátriai szakvélemény kiállításával. Erre azért van szükség, mert az 1970-es évektől több olyan eset is napvilágot látott, hogy néhány ördögűző pap tévesen ítélt meg a helyzeteket, és hatalmas káoszt és traumát okoztak emberek életében azzal, hogy valódi orvosi kivizsgálás helyett első kézből az ördögűzést alkalmazták. Volt, aki emiatt is vesztette életét. A katolikus enciklopédia továbbá kihangsúlyozza, hogy se a babonának, sem pedig a mágiának nincs helye egy ilyen szituációban, bármennyire is szeret két tényező egybefonódni a népi folklór és hiedelmek útján. A magyar népi folklórban elterjedt volt, hogy a magyar parasztok saját ráolvasást tartottak egy megszállott ember megszabadítására. Zajkeltéssel, körbejárással és füstöléssel igyekezték az ártó szellemeket távol tartani. Minden év szilveszter éjszakáján a babonásabbak kedvéért kongózást tartottak, amikor is a legények, pásztorok kolompolni és ostordurrogtatni kezdtek a falu főutcáján felvonulva. A népi ördögűzéshez használt ráolvasásokat, rítusos latin szövegeket a parasztok a helyi papoktól kapták, azonban annak semmilyen egyházi érvénye nem volt, így hivatalosan nem lehetett egzorcizmusnak tekinteni. A történelemben feljegyzett eddigi megszállottságok alapján tudható, hogy akit megszállt a démon vagy valamiféle szellem, az neki áll olyan nyelveken beszélni, amiket soha életében nem is tanult, vagy egy ősi nyelven kezd beszélni. Természetfeletti képességei lesznek, vagy természetfeletti erővel bír. Távoli tárgyakról tud úgy beszélni, hogy azokról nem lehet tudomása. Hevesen idegenkedik mindenféle szent dologtól. Ösztönösen visszahúzódik minden vallásossághoz köthető dologtól, és elutasítja azokat a lehető legdurvábban, mellette jellemezheti durva káromkodás, szentségtörő magatartás. A tradicionális egzorcista szertartás 1614 óta érvényben van a katolikus egyházban. Az ördögűzés rendkívül veszélyes tevékenységnek minősül, ugyanakkor az egyház kötelezi a papokat arra, hogy a megszállott embernek ugyanolyan szabad akarata van, mint bárkinek, akinek a teste felett nem uralkodik senki, így a megszállás ideje alatt is a döntését tiszteletben kell tartani. 1999 óta egy egyszerűsített változatot is alkalmaznak az exorcisták, mégpedig olyankor imádságokat mondanak, meghintik a megszállottat szentelt vízzel, kérik a szentek közbenjárását, kézrátétellel és a keresztjelével igyekeznek előkészíteni az ördögűző formulát, aminek elmondásával az ördögűző Istenhez könyörög, majd közvetlenül megparancsolja a gonosznak a test elhagyását, majd egy köszönő imával zárja le. Emellett az egzorcista adhat magánimákat a megszállottért könyörgő híveknek, hogy azokat mondják el. A magyar katolikus lexikon szerint az ördögűzésnek két fajtája van. Az egyik a nyilvános, amit az ördögűző papok végeznek és csak püspöki engedéllyel. A magán ördögűzést pedig bárki megteheti, aminek nincs hivatalos rítusa vagy bármilyen eleme. A magán ördögűzés során szentelt vízzel, imádsággal és keresztvetéssel lehet a megszállott szenvedésén enyhíteni, bár az ördögűzés és a megszállott személlyel való kapcsolattartás fokozott veszélyessége miatt nem javasolják. A keleti keresztényeknél, az ortodoxoknál valamennyi pap fel van hatalmazva a pátriárka által, hogy ördögöt űzzön, és ez a tevékenység elsősorban az ortodoxok megkeresztelésében mutatkozik meg. Ha ez nem elég, valamennyi ortodox liturgikus könyvben, imakönyvben szerepelnek ördögűző imádságok. Mivel gazdagon részesíti az ortodoxia a papságot és a híveket az ördög elleni védekezés eszközeivel, így az ördögűzés maga is egy kicsikét bővebb kifejtésre került az ortodox teológiában. A keleti keresztények ugyanis azt vallják, hogy az emberek maguk életük során átesnek mind ördögűzésen,
amikor szenvednek és megbánják bűneiket. Ennek ellenére az ortodoxok beszélnek a vaskániáról, vagy egy olyan jelenségről, amit gonosz szemnek hívnak. Ha ez jelen van valakinek az életében, az olyan, mintha egy átok ülne valakin, mintha úrrá lennének rajta a negatív érzelmek. A buddhizmusban egészséget megőrző, balszerencsét és veszélyt elűző szövegeket, dallamokat, verses szövegeket mondtak el azért, hogy a buddhista személy védelem alatt legyen. Ezzel szemben a tibeti buddhistáknál már foglalkoznak szellemekkel, és a Gutor nevű ünnepségen a saját naptáruk szerint év végén előznek minden rossz és negatív dolgot, beleértve az ártó szellemlényeket is, hogy az új évvel befogadhassanak az emberek minden jót. A hinduizmus szintén elfogadja, hogy démonok, szellemek szállhatják meg az embereket. A védák közül az Atharva Véda számol be részletesen arról, hogyan lehet mágia segítségével ezeket a lényeket előzni. Lehet ezt tenni mantrával, vagyis mágikus erővel rendelkező szavak, szófordulatok, mondatok ismételgetésével, és lehet jadzsnával, vagyis áldozatbemutatással. Ezeket a gondolatokat hasonlóképpen foglalja össze a tantrizmus is. Az iszlám vallásban az ördögűzésnek számos metódusa van, és ezeket különböző démonokra, ártószellemekre használják. Miközben a megszállottat például lefektetik, egy sejk miközben a homlokát fogja az illetőnek, ő addig a Koránból idéz, a megszállottat megitatják szentelt vízzel, a testét pedig illatos olajokkal, úgynevezett atárral látják el, ami egy különleges nem alkoholbázisú parfümnek felel meg. Van, hogy adhant, vagyis napi imát mondanak el a megszállottért akkor, ha egy láthatatlan természetfeletti lény, egy dzsin szállja meg az embereket. A zsidó vallásban, mint ahogy a kereszténynél, ott is elterjedt szokás volt az ördögűzés, amit a rabbi hajtott végre. Josephus Flavius zsidó hadvezér és történetíró jegyezte fel, hogy számos ilyen esetről tudott, ahol még áldozatot is kellett bemutatni. A 19.-20. századra Jehuda Fetaja rabbi volt az, aki héberül megírta a zsidó vallásban működő ördögűzés legfontosabb téziseit és személyes tapasztalatait. Ebből tudhatjuk meg, hogy olyan rabbi hajtott végre ördögűzést, aki elsajátította a kabbalát, a judaizmus misztikus és ezoterikus tanításainak mindegyikét. A megszállottat egy 10 fős férfi csoportnak, a minyannak kell körbeállnia, majd 3-szor elismétlik a Zsoltárok könyvének 91. Zsoltárát, amivel megerősítik, hogy a megszállott Isten védelmező szárnya alatt van. Ezután a rabbi megfúj egy kürtöt, amit sófárnak hívnak. A kürtöt különböző hangmagasságokon fújják meg ilyenkor, és a megszállott, ha tényleg meg van szállva, akkor elkezd remegni, rázkódni a földön. Ekkor a rabbi megkérdezi az ártó démontól, szellemtől, hogy mi a célja és miért szállta meg a testet. A minyan ekkor végrehajt egy szertartást, aminek keretében a gonosz elhagyja az áldozat testét. Az ázsiai, távol-keleti mítoszok, kultúrák természetesnek veszik a jó és a rossz szellemek jelenlétét, és a rosszak elleni küzdelmet. A taoizmus szerint egy szellem csak akkor száll meg valakit, ha az bosszút akar állni egy élő személyen, vagy valaki fekete mágiával rávett egy szellemet, hogy a nevében rosszat cselekedjen és megszálljon a cél érdekében valakit. A taoizmus papjai, a fásik képesek egyedül ezeket a szellemeket elüldözni. Minden alkalommal komoly rituálékat tartanak, hogy ezektől a lényektől egész településeket védjenek meg. Az előzéshez időnként fulukat, vagyis talizmán szövegeket használnak, amiket fel kell helyezni olyan helyekre, ahol megjelenhetnek ezek az ártó lények. Egyedül a szik vallás az a világon, amelyik szerint nem létezik olyan, hogy valami ártó szellem vagy démon megszállná az embert és rosszra venné rá. Viszont ha már ilyen gazdagon megnéztük a jelenséget, érdemes arról is tárgyalni, hogy mit mond erről a tudomány. A jelenlegi tudományos megállapítás szerint a démoni megszállottságot semmi sem tudja bebizonyítani, kimutatni. Nem tartozik a betegségek nemzetközi osztályozásába, de még a mentális zavarok diagnosztikai és statisztikai kézikönyve sem ír róla. Az utóbbi évtizedekben vizsgált és régmúltban feljegyzett ördögűzéses eseteknél megfigyelték kutatócsoportok azt, hogy a megszállottság jelei között szerepel gyakran több különböző mentális betegség, vagy akár a hisztéria, mánia, Tourette-szindróma, elmebaj, skizofrénia, epilepszia tünetei is megjelenhettek. Az egyik leggyakoribb 19. század óta ismert elmeállapot jelei is kivehetőek, amit monomániának neveznek. Ez azt jelenti, hogy ez egy olyan lelki állapot, amikor az illető valamitől függ, és indokolatlan cselekvésre készteti rögeszmék és tévképzetek közepette. Ennek egyik alfaja a démonománia, amikor a beteg azt hiszi magáról, hogy valamiféle megszállottság alatt áll, hangokat hall a fejében, amik különféle dolgokra késztetik. Ilyenkor a beteg azt hiszi, hogy egy vagy akár több démon is megszállta, és csak ördögűzés képes ezt feloldani. Így ezeknél a betegeknél, ha csak láttatják is az ördögűzést, mint tevékenységet, aféle placebo hatásként és némi szuggesztióval, vagyis ráhatással el lehet érni, hogy a beteg azt higgye,
megszabadult a démonaitól, függetlenül attól, hogy az exorcizmus maga teológiailag érvényese vagy sem. Vannak a démonomániában szenvedők között olyanok is, akiken ez se segít és rejátszanak az állapotukra csak azért, hogy valamiféle figyelmet kapjanak a környezetüktől. Az Egyesült Királyságban ez 2017 óta egy növekvő probléma, hiszen egyre többen vették igénybe például az ördögűzést mentálhigiénés kezelés, megfelelő szakember felkeresése helyett. A hatóságok nyomozása egyértelműen bizonyította, hogy a megszállottnak vélt személyek nyugat-afrikai származásúak, akik a karizmatikus vagy pünkösdista vallásosságuk miatt előbb igényeltek ördögűzői segítséget, mint mentál szakembert, sőt olyan esetek is napvilágot láttak, amikor az ördögűző a rítus lezavarása után megtiltotta az áldozatnak, hogy a mentális betegségére gyógyszereket szedjen. Antropológiai szempontból elmondható, hogy az ördögűzés körülményeit a vallási közösségek által felállított értékek határozták meg, amelyek tükröztek egy-egy időszakot. A mai globális társadalom ezt a tevékenységet a kereszténység egyik tevékenységként azonosítja, és még a modern időkben is a vallási közösségek diktálják az ördögűzés szükségességét. Az Egyesült Államok katolikus püspökeinek konferenciája szerint az egyház határozza meg, hogy a hívek egy tagját valóban megszállta-e az ördög. Tehát a vallásnak jelentős hatalma van az ember élete és gondolkodásmódja felett. A vallási intézmények nagy befolyást gyakorolnak a közösségeken belüli társadalmi hierarchiákra. A vallási kollektívák a szervezeti hatalom és tekintély fejlesztésének könyörtelen folyamatában vesznek részt, hogy megőrizzék e közösségeken kívüli tagoktól származó vallási tapasztalataikat. A sajátos attitűdök és viselkedések hirtelen fellépését ezekben a hierarchikus vallási közösségekben gyakran démoni befolyásként, vagy szélsőséges esetekben démoni megszállásként diagnosztizálták. Köztudott, hogy a vallási gyakorlatot követők nagyobb valószínűséggel fordulnak vallásos személyiséghez, mint egészségügyi szakemberhez e különböző magatartások fellépése során, ami a démoni megszállás gyakori előfordulásához vezet. Az ördögűzést olyan lelki javakra válaszul hajtják végre, amelyek szorongást okoznak, vagy amelyekről kiderült, hogy kihívást jelentenek az egyénen belüli status quo-nak, belső rendnek. Ezeket a megszállottságokat tehát pszichológiai, illetve spirituális betegségként építik fel, vagyis a spirituális megszállottság és az ördögűzés együtt jár, és gyakran felhasználható a kollektív vallási értékek megkérdőjelezésére vagy fenntartására. Ezzel lehet különösen bebiztosítani azt, hogy az adott vallás a saját értékrendjét maradéktalanul betartsa és betartassa. Az ördögűzés katolikus gyakorlatát kizárólag felszentelt papok végzik, akik közvetlen parancsot kaptak a katolikus egyház legfelsőbb vezetőitől, a püspököktől. A pap kezdetben meghatározást végez, amikor úgy véli, hogy az orvosi vizsgálatoknak nem sikerült megtalálniuk a viselkedés okát, szellemeket vagy démonokat keres az áldozatban, amelyek előre meghatározott vallási értékek szerint vannak besorolva. Az ördögűzőtől és a családtól, barátoktól függően a személy csak akkor gyógyul meg, ha mindenki azt hiszi, hogy a démont eltávolították. Az érintett felek, az áldozatok, a gyülekezeti tagok családtagjainak állításai sok esetben, bár vannak kivételek, pozitív hatással vannak a rituálék hatékonyságára, és ezzel nyilvánítják ki a megszállottság végét. Legalábbis az antropológia kutatói a jelenséget innen közelítették meg. Ti mit gondoltok erről? Válaszaitokat hozzászólásban várom. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági feliratén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk, sziasztok!